Sziasztok! Mi vagyunk az elnöknők. Lassan ennek a versenynek is vége, mint már egy éve csinálunk. Hát nagyon sok jó dolog történt velünk, nagyon sok tapasztalatot szereztünk ebben az egy évben, és szerintem mindannyian úgy gondoljuk, hogy ez az egy év és ez a verseny arra volt leginkább jó, hogy megtanuljuk azt, vagy megérezzük azt, hogy milyen jó az embereknek segíteni, és azok a visszajelzések, amiket mindig kaptunk minden egyes feladat után, hát szerintem már ezért megérte. Persze az elején motivált minket ez a horvátországi utazás, meg minden, de tényleg már, amint az első feladat megvolt, amit mi ugye a kórházban csináltunk, egy beteg kislánnyal voltunk látogatóban, hát nagyon jó volt, hogy a szüleiktől is tényleg, hogy ők is örültek és meg voltak lepődve, hogy még egyáltalán van ilyen, hogy valaki ilyet csinál, és az tényleg nagyon jó érzés volt. Mi volt még? Hát, volt ugye a kreatív feladat, mikor újra kellett hasznosítani tárgyakat, és abból csináltuk meg a bábszínházat, amivel első helyen végeztünk. Ezután következett az ökomojáris, amire sajnos nem tudtunk elmenni, mivel pont akkor mentünk osztálykirendulásra, és nem tudtunk más küldeni magunk helyet, tehát erről így lemaradtunk sajnos. Hát ott nagyon sok pontot veszítettünk fel, igen, úgyhogy főképp az. Voltunk túrázni is, ahol a barátainkat is elvittük, az nagyon jó volt, jól szórakoztunk, és sok dolgot tudtunk meg a Sopronyi erdőről. Igen, a nap végén volt kvíz is, amit szerintem nagyon jól megoldottunk. Volt egy kislány is velünk, aki segített, jó kedvet csinált, és tök jó volt minden. Mi ezt az egészet így próbáltuk egy picit így a gyerekek felé vinni, hogy a gyerekeket segítsük, a beteg gyerekeket főképp, mert tényleg ők ilyen kis törékenyek, meg ilyenek, úgyhogy segítettünk nekik. És igazából még azt el kellene mondani, hogy nem csak 3 vagyunk az elnöknőkben, van még 2 tag, akik most nem tudnak itt lenni és benne lenni a videóban, de ők is végig segítettek és ott voltak mindenben, a Vivi és a Claudia. Úgyhogy ennyi így szerintem, amit így el tudunk mondani, nem tudom. Hát még karácsonykor is voltak, karácsonyra készültünk, és elmentünk a Cseresznyel Sori gyermekotthonba, és ott segítettünk a gyerekeknek felkészülni a karácsonyi műsorra, és nekem ez volt a kedvencem, ugyanis itt is gyerekeket ismertünk meg, és nagyon jó volt őket tanítani versre. Igen, és így végig segítettünk mindenkinek. Köszönjük a lehetőséget, hogy részesei lehetünk ennek a versenynek és ennek az egész csodának, ami történt tulajdonképpen az egy évben. És büszkék vagyunk arra, hogy legalább a fájból mi vagyunk az egyetlenek, akik végigvitték ezt az egészet, úgyhogy szerintem már megérte. És persze sok tapasztalatunk. És mindenkinek csak javasolni tudjuk, hogy segítsen másoknak, hiszen nagyon jó érzés. Igen. Hát akkor ennyi. Sziasztok! Sziasztok!